helyek is sokszor látogathatóak, amik úgy általában nem. Másrészt pedig mindenféle extra programokkal készülnek a múzeumok. Este teljesen más képet mutatnak ezek a helyszínek, de tényleg ilyenkor hát egy pár ezer ember azért így megmozdul a városban. Liszt Ferenc itt járt az egyik püspökünknél, Szitovszky Jánosnál, és állítólag ezt így a városiak megneszelték, és megérkeztek ide a térre várva Liszt Ferencet, hogy köszöntse őket, úgyhogy ő akkor kiállt ide az erkélyre, és hát innen fogadta a városiak szerenádját. Egy nagyon-nagyon megtisztelő feladatot, felkérést kaptam, én lettem az idei múzeumok éjszakának az arca. Rengeteg múzeumot látogattam meg már a többféle művészeti ágakból, és engem lenyűgözött ez a szakmaiság, ami ezek mögött, a dolgok mögött van. Mostanában azt hiszik még mindig, hogy a régészek csak paklival és ecsettel keresik a dolgokat a föld mélyében, de most már igazából teljesen, hát nem teljesen, de nagyon sokszor a modern technika eszközét és vívmányait is segítségül hívjuk a régészeti kutatásaink során. Vannak mindenféle, vagy különböző műszerek ehhez, ez az egyik műszer, ez az úgynevezett földradar. A fő motívum az tulajdonképpen egy kincskereső játék. Ezzel lényegében végig tudják látogatni az összes helyszínt. Tehát ez konkrétan azt jelenti, hogy nyitva van a Székesegyház, ugye este 8-tól éjfélig folyamatos programokkal készülünk. Következő állomásunk a Székesegyház lesz, ugye Szent Péter és Pál Székesegyház névre hallgat a mi Székesegyházunk. Az egyik ilyen a Székesegyház, aminek tényleg a tornya az egy páratlan kilátást nyújt, főleg ebben az esti időszakban. A dzsámi is látogatható, a dzsámiban orgonakoncertek fogják várni ugye a látogatókat. Azt gondolom, hogy Pécsváros egy nagyon jó választás volt az idei esztendőben, mint kiemelt helyszín, mert a mai belföldi lakosság számára, utazóközönség számára azt mondjuk, hogy Pécs, szerintem mindenkinek beugrik az, hogy kultúra, meg beugrik az, hogy városlátogatás. Nagyon-nagyon magával ragadó a város, ez egy nagyon jó dolog. És az, hogy éjszaka majd itt június 23-án csomó mindent lehet csinálni, és gyakorlatilag múzeumról múzeumra bandukolni, kalandozni, izgalmas, különleges látnivalókat megnézni éjjel, ez azt gondolom, hogy amúgy is egy nagyon érdekes dolog. Erzsébet utca című műalkotása, ami a 70-es években készült, és a 90-es évektől így áll, ahogy itt látható most mögöttem. Természetesen nyitva lesz a múzeumok éjszakáján is. Én már terveztem egyébként ellátogatni a múzeumok éjszakára több helyszínre is. Eddig még nem jött össze, aztán most mit ad Isten, hogy élettem az arca ennek az egésznek, és el tudtam jönni nagyon sok, most ugye Pécsen vagyunk, több múzeumban, és nagyon-nagyon örültem ennek az egésznek. Úgyhogy megéri múzeumba járni, és azt tanácsolom a fiatalságnak is, hogy járjanak és nézzenek körbe a múzeumokba. Ha már a családokról szól ugye ez az éjszaka, Pierre Vasarely lesz a vendégünk, aki megnyitja a nagymamája kiállítását.